mai napi program, hogy eljussunk Agrába. Agrába van a Taj Mahal egyébként. Most 10 óra 7 perc van, 10 órára rendeltük a taxit. Most beszéltünk a taxissal, mondta, hogy még egy fél óra. Mi azt jelenti, hogy egy háromnegyed. Úgyhogy nem tudjuk, hogy mikor ér ide. Addig is szeretném nektek bemutatni a hotel környékét, ez a RV Palace Hotel. Egyébként belülről nem olyan vészes, tehát normális a szoba, mondjuk lehetett volna tisztába az ágynemű, de a környék. Szóval elképesztő, hogy ilyen helyen vannak hotelek. Egyébként ez olyan, mint a legelső hotelünk, amiben voltunk Delhibe. Az is egy ilyen nagyon-nagyon lepukkant helyen volt, de maga a hotel az jó volt belülről. Tehát itt nagyjából ugyanaz a helyzet. Tegnap ez itt csuromvíz volt minden, tehát itt valami csőtörés lehetett, nem tudom, amit folyt a víz szanaszét, minden tiszta sár volt. Úgyhogy hát egy nagyjából, itt valami húsbolt. Atya úristen, ne tudjátok meg milyen illatok vannak itt. Ne azt nézzétek, hogy milyen az autópálya, hanem azt, hogy a sofőrnek jobb oldalt a fejénél ott van a telefonja, elfordítva 90 fokba, és filmet néz. Be van dugva a füle, fülén keresztül hallgatja a hangot, és megyünk az autópályán, de a sofőrünk az inkább filmet néz közben. Elértük Agrát, itt vagyunk a hotelnek a legmagasabb pontján. Maga a hotel annyira nem rossz, most mást nem tudok róla mondani. Inkább megmutatom, hogy hol vagyunk. Ott van a Taj Mahal. Az ott a szemközti hotel. Látszik, hogy milyen szép kékvízű a medencéje. Valószínűleg az egy drágább kategória. Az egyel olcsóbb kategóriának meg ilyen szép zöldvízű medence jutott. De a víz az biztos, hogy tiszta, csak a medence van zöldre festve. Ebbe biztos vagyok. Na és eljött a pillanat, amire régóta vártunk. Itt vagyunk a medencébe. Most azt nem mondom, hogy lemerülök, mert nem merem lerakni a víz alá, mert elég durva a színe a víznek, de azért nem rossz, és legalább 30 fokos termálvíz. Remélhetőleg tisztább, mint a Sinagári-tó. Hogy hívták? Dál-tó. Abban nem mertünk megfürdeni. Gabinak nagy a tűrőképessége, de arra még ő is azt mondta, hogy abba inkább nem. Hát itt vagyunk a hotelnek a felső teraszán, és ünnepelünk. Boldog születésnapot! Kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot! Hát reggel napfelkelte előtt vagyunk, és éppen sétálunk a Taj Mahal felé. Állítólag ilyenkor a legjobb megnézni, mert hogy nincs az a nagy hőség, ami egyébként igaz. Másrészt meg ilyenkor állítólag kevesen vannak. És akkor lépjünk be. Ez az a látvány, amit prospektusokban, filmeken, fényképeken milliószor láttunk. És most itt van, teljes valóságban előttünk. Láthatjuk élőben, mármint én. Aki ezt a videót nézi, annak ugyanolyan, mintha bármelyik másik YouTube videót nézni. A Taj Mahal. Jelentése a paloták koronája. Az indiai Agrában a Jamuna folyó partján található muszlim mauzóleum, amely valójában egy teljes épületkomplexumot takar. Ennek része maga a fehér márvány síremlék is. Shah Jahan mogul Shah építette 1632 és 1647 között. A Shah kicsapongó természetű uralkodó volt, nem vetette meg az élvezeteket. Ugyanakkor igénye volt a kultúrára is, a mogul birodalom nagy építtetőjeként tartják számon. Mumtaz Mahal a Shah kedvenc felesége volt.
aki 1631-ben halt meg 14. gyermeke szülése során. Halálát követően a sah búskomorságba esett, elhanyagolta a birodalom ügyeit. Elhatározta, hogy egyedülálló síremléket épített számára, amely halála után majd az ő nyughelye is lesz. A Taj Mahal építése 1632. januárjában kezdődött meg, az uralkodó által készített alaprajznak megfelelően. Ki van írva, hogy 1100 rupia belépő, ez ugye 4400 forint, és akkor tőlünk 1003-ot kértek. És akkor egy picit elégedetlenkedtünk, hogy mi az, hogy 1003, és akkor mondták, hogy még abban az 1003-ban még valami benne van. A helyszín kiválasztása több mint 6 hónapot vett igénybe. Shah Jahant nagy fájdalommal töltötte el, hogy emlékműve nem fog örökké tartani, ezért mindent megtett annak érdekében, hogy az épület biztos lábakon álljon. Kortárs források rögzítették, hogy hogyan cserélték ki a lazahomokot kavicsra, és milyen akkoriban használt betonnal tették biztossá az alapot. Az eljárás olyan sikeres volt, hogy az épület azóta is ellenáll a földrengéseknek és az árvizeknek, a természetvédőket is megdöbbenti az épület rendkívüli stabilitása. A kivitelezéshez több millió téglára és hatalmas mennyiségű fehér márványra volt szükség. A mintegy 320 kilométerre fekvő makranai kőbányából elkezdték ide szállítani a 6 tonnás, speciális márványtömböket. A márványtömböket már a kőfejtőben megfelelő nagyságú táblákra vágták, és a kőfaragók a helyszínen simították és csiszolták össze őket. Na, hogy ne csak a majmokra koncentráljunk, itt van a Taj Mahal háta mögötti rész. Gabi azt mesélte, hogy az uralkodó, akinek itt van a síremléke, az szeretett volna a folyó másik oldalára egy ugyanilyet, mint a Taj Mahal, csak feketébe. Csak aztán meghalt, és akkor nem lett belőle semmi. És maradt ez az egy. Tehát odáig rendben van, hogy számunkra kiírták, hogy tartsuk magunkat távol a majmoktól, de a majmoknak nincs kiírva, hogy tartsák magukat távol az emberektől. De most már tényleg nagyon közel vagyunk a Tajhoz, meg a Mahalhoz. Most szépen felsétálunk és megnézzük, hogy közelről milyen. Sajnos bent nem lehet se fotózni, se videózni, úgyhogy most bemegyek és megnézem milyen belülről, aztán majd elmesélem. Na hát meg volt a menet, onnét jöttünk ki, most a másik oldalán vagyunk. Belül meg lehetett nézni a síremléket, de te is bele szoktál menni az én fényképembe, én minek elvárjak? Na nyilatkozzál! Élőben nem mered elmondani. Azért, mert nagyon mérges leszek. Itt van maga a márvány oszlop, nézitek, és azok a fekete kövek, azok ugye be vannak vésve, és kőből vannak belerakva. Ezt a Gabi szúrta ki. A fehér márványberakás Pietra dura technikával készült. A Pietra dura egy interzia technika, amellyel kivágott és felszeletelt, rendkívül finomra csiszolt, színes köveket illesztenek szintén kő alapba, és ezek segítségével festményhatású képeket hoznak létre dekorációs céllal. Egyébként az az érdekessége, hogy kívülről nagyon nagy az épület, de így, ahogy bementünk és végigmentünk belül, nem tűnik olyan óriási nagynak. A külső falakat hatalmas boltozatos bejáratok alkotják, amelyek gazdagon díszítettek korán idézetekkel. 3 téves legenda terjedt el, melyek egyike sem álltak ki a tudományos vizsgálatok próbáját. Az első, hogy az uralkodó az építkezés befejezése után az ott dolgozó munkások kezét levágatta, hogy soha többé ne építhessenek még egy ilyen pompázatos épületet. Semmilyen bizonyítékot nem találtak erre. Második. A sah úgy tervezte, hogy saját magának egy másik mauzóleumot emel a folyó túloldalán, annak mint egy tükörképeként, melyet fekete márványból építettek volna meg, az ásatások ezt nem bizonyították. Harmadik, a Taj Mahal süllyedése. Néhány szakértő szerint az épület oldalirányban a folyó felé csúszik, mivel a talaj szerkezete a folyó növekvő mértékű kiszáradása miatt jelentősen megváltozott. Az indiai kulturális minisztériumhoz tartozó örökségvédelmi hivatal adatai szerint az épület helyzetében 1941, az első tudományos vizsgálat óta nincs semmilyen strukturális változás. Most egyébként a Taj Mahalba bemenni csak úgy lehetett, hogyha befettük a cipőnket. A Taj Mahal India leglátogatottabb turista látványossága. Évente több mint 2,5 millió látogató keresi fel, de ugyanakkor ez okozza jelentős állagromlását is, ami miatt 1996-ban felkerült a világ 100 legveszélyeztetettebb műemléke közé.
Na és az elengedhetetlen szuvenírboltozás a végén. Gyakorlatilag összefogdossák a vevőket, úgyhogy mi is úgy kerültünk ebbe a boltba, hogy már reggel, amikor bementünk, ez az úr már akkor kiszemelt minket, és ahogy jöttünk ki, rohant elénk, hogy pedig reggel megígértük, hogy az ő boltjába jövünk. Meg volt a szuvenírboltos bevásárlás is. Amit mögöttem láttok, ez a sétány vezet a Taj Mahalhoz. Az az érdekes, hogy az ember sétál ezen az utcán, és ez akár még jól is nézhet neki, mert úgy viszonylag szépen meg van csinálva, de hogy mindenhol szemét, nem értem ezeket az embereket, hogy képtelenek rendben tartani a környezetüket. Még akkor is, hogyha a turisták dobálják el. Miért nem tudják összeszedni? Miért nincs ez karban tartva, tisztán tartva? Egyébként nem is olcsó a belépő. Ugye 1300 rupi. 5200 forint. Hát 5200 forintból, hogyha ennyi ember bemegy, jó, igaz, ez csak a külföldiekre vonatkozik, mert ha jól tudom, akkor az indiaiak 50 rupiért mehetnek be. Tehát 50 versus 1300. Tehát ennyi pénzből azért csak rendbe lehetne tartani. Valami társaságot végigküldeni itt reggel, hajnalba, vagy akár naponta többször is, hogy szedjék össze a szemetet. De nem. Megjöttünk Fatehpur Sikribe, a Gabi szellemvárosába. Úgy tűnik, hogy ez létezik. És kiderült, hogy ez nem ilyen egyszerű kis város, hanem ilyen paloták. Hát ilyen több palota, elhagyatott palota van itt. Még szerencse, hogy csak 33 fok van, és nem 41. Oda kell fölcsattognunk valahova. Ott van a bejárat. Gabi kiszúrta, hogy ez egy gazdag kecske lehet, mert karperece van. Hát majd föntről jelentkezem. Ez itt egy kemény meló lesz. Majdnem olyan, mint a Kardungla. Fatehpur Sikri az indiai mogul birodalom fővárosa volt első Akbar Sah uralkodása alatt 1571-től 1585-ig. Nézzétek meg, milyen csini vagyok. Fölülről még oké, de azért itt jól nézek ki, ugye? Fatehpur Sikri a fővárossal agrával osztozott a császári adókból, ugyanis az agrai erőd biztonságos falai között őrizték a fegyver és kincstárat, illetve az egyéb birodalmi tartalékok nagy részét. Válság idején az udvart, beleértve a háremet és a kincstárat, a mindössze 26 mérföldre fekvő agrába lehetett szállítani. Akbar 1568-ban Sikri település közelében egy 3 km hosszú és 1,5 km széles sziklapárkányon kezdte építeni városát. A szikla tetejét legyalultatta, és a domba aljánál 30 km kerületű mesterséges tavat hozatott létre. 1573-ban egyik hadjáratáról hazatérve a várost Fatehpurnak, azaz a győzelem városának nevezte el. Na és hogy ne legyen elég a jóból, még közben elkezdett esni is az eső, de van, aki fölkészült erre. A mindenre fölkészülő. 1585-ben fővárosát Lahorba helyezte át, mivel hadjáratai során nem bízott abban, hogy egy támadás esetén a várost a vízkészlet hiánya miatt megfelelően védeni tudná. A legenda szerint Akbar kiürítette a várost, és szigorú parancsára abba újra beköltözni is tilos volt. A fából készült szerkezetek kivételével, amiket a környék lakosai elhordtak, az építmény szinte érintetlenül megmaradt. Az Akbar korában több tízezer lakosú város, ma már csak egy palota együttes. Az eredetileg nevét adó Sikri a sziklapárkány alatt terült el, és napjainkra már teljesen megsemmisült. Fatehpur Sikrit 1986-ban az UNESCO védelem alá helyezte. Néhány kortárs indiai építész szerint a mai napig fontos inspirációs forrás Indiában. Sir, where you come from? Hungary. Hungary, good country. Where is Hungary? This is the very good country. Where is it? This is the... You don't know? You English? No English. Sir, you are look like Indian. Okay, thank you. I'm Indian. Sir, take it. I'm Indian. I'm poor Indian. I don't have money. Take it. Ispánék jól csinálták. Fölvették a fapofát, és elhúzták a csíkot. De szerintem a kiskölök most utánuk megy, és megpróbálja elkapni őket. A hülye gyerek. Nézd meg a hülyét. Most már tényleg erőteljesen közeledik a kirándulás vége. Itt vagyunk a Delhi reptéren, átjutottunk a biztonsági ellenőrzésen. Ispánt külön elvitték, külön megkérdezték egy ilyen külön elzárt helységbe, hogy mennyire jól érezte magát Indiába. Elég kócosan jött ki.
további részleteket nem mesélt. Kávéztunk egyet, és most igyekszek a kapuhoz. Rövidesen beszállítanak a gépbe, és 6:30-kor szevasz, India, irány Isztambul. Sziasztok! Elértük a budapesti csatlakozást is. Sikeresen landolt a gép Delhiből Isztambulba. Úgyhogy rohantunk egy nagyot, de igazából fölösleges volt, mert a gép maga az majd csak 11:55-kor indul, és most 10:57 van. A családdal fölvettük a kapcsolatot, beszéltünk velük telefonon, videokonferencián. A gépen rendezgettem a fotókat, amiket csináltunk. Körülbelül olyan 1900 darab fotóm van. Igaz, ez az ispáné meg az enyém közösen. Nem is a fényképek mennyiségét akartam kiemelni, hanem azt, hogy mennyi minden élmény ért bennünket, mennyi minden történt, hány helyen voltunk. Ez a rengeteg fénykép ez arról tanúskodik. Én személy szerint nagyon örülök, hogy Európában vagyunk, és ilyen európai léptékűek a dolgok. Van pizza, van Burger King, van... Na, szóval nekem ezek fontos dolgok. Nagyon jól éreztem magam Indiába, ezt már mondtam korábbi videókban is, de kemény volt. Tehát azért arra számítani kell, hogyha valaki oda megy, az számítson arra, hogy tényleg más világ. Én nem hittem el, hogy annyira más lenne. De az igazság, hogy tényleg annyira más, úgyhogy kell hozzá, most nem priority értelemben, de tényleg kell hozzá gyomor, más a higiénia, mások az emberek, mások a szokások, minden másképp működik, szóval kicsit furcsa az egész. Úgyhogy én a határaimat picit átléptem, főleg motorozás terén, ugyanis rengeteg terepezés volt benne, én nem szeretek terepezni. Tudtam, hogy lesznek terepes szakaszok, csak nem tudtam, hogy ennyi. Tehát az, hogy komplett napokat töltünk el terepen, vízfolyásokba, fetrengve, erre nem számítottam. De egyébként ahol van aszfalt, ott is vannak nagyon jó aszfaltos részek, vannak kevésbé jó aszfaltos részek, de még az is lehet, hogy tök jó aszfalt, húznád neki a gázt, és akkor egyszer csak megszakad az aszfalt, és rá kell fékezned, mert mondjuk egy 100 méteres vagy 200 méteres szakaszon földút van. Tehát, hogy na, érdekes ez a lényeg, úgyhogy most bízunk benne, hogy időben indul a gép, ott lesznek a csomagjaink, és vár minket a család. Sziasztok!